Hello mindenki! A mai napon az Alter lány dating szimulátorral fogunk játszani. Itt sájon van a játék, és rakok egy linket a leírásban, hogy ti is ki tudjátok próbálni. Megnézzük, hogy van-e információ a játékról. Nincs, nem tudom, hogy milyen hosszú, nem néztem bele annyira, csak letöltöttem, és mondom, hogy ez egy jó videó lenne. És igen, van egy VTuber avatarom most már. Teszt 3, se név, se semmi, se background. Life does not. Oh my God. Közben Oh meg sem volt. my God. Jó, egy pillanat. Jaj, jó magát, oké. Narrátor, nekünk is van narrátorunk. Gyors tutorial, mert szokott lenni. Ha ilyen szöveg van, mint ez, így itt lent vágod, akkor kattints bárhova, hogy tovább menj. Oké. Szuper! Ha ezt olvasod, sikerült. Másik dolog, amit majd látni fogsz, az ilyen opciók, ott meg arra kell kattintani, amelyiket akarod mondani. Igen. Szóval... Jó, Sunnak van beállítva, amikor musicnak kell állni. Ezt így éppen csak halljátok. Szóval látszom, hogy le kell venni posztba, mert nagyon mocsok. Szóval üdvözlök az Alter lányok dating szimulátorban. Choose your Alter lány dating szimulátor legális és illegális lányokkal. Játék során 3 Alter lány közül választhatsz. Ezután egy rendezvóra fogtok elmenni. Cool shit. A randi sikerét a válaszait befolyásolják, a válasz okosan. Sok sikert és jó szórakozás. Randira fel! Big GF, nyuszilapskás alterlány és hippi lány. Hát én a nyuszilapskás alterlányt szeretném választani. Nyuszilapskás alterlány elválasztások nélkül, spacek nélkül, szóközök nélkül. Hello! Fú, mekkora slay vagy. Hoztál valamit, mert nekem anyám literally abeliszt és nem adott pénzt, meg semmit, for real. Hoztam 2 monstert és egy lafit. Slay King, ez mekkora slay? Melyik a mostani kedvenc TikTok audiód amúgy? Kurva nem TikTok, szeretném megtetni az agysejtjeimet. Can you get... Why don't you get it? Understand... Tururu. Most sok Putafinger Down videót dobtam velek a For You-ba. Ezt nem tudom, hogy mi. Can you get... Legyen ez, kurva nem TikTokozom. Be fucking for real, bro. Akkora el vagy, cancelni foglak Twitteren. Hát ez nem jött össze. Legközelebb próbál részben tartani, hogy egy... What? We're flying to Philadelphia! Oh, hell no! That's the hell no! No! Oh, hell no! No! Legközelebb próbál részben tartani, hogy egy kiskorúval beszélgetsz, aki 10 éves kora óta csak a TikTokon volt elég. Oh, hell no! Akkor ezt nem választjuk, oké. Vagy így. Jó. Oh, hell no! Akkor legyen ez. Big Titty got GF. Húha! A fekete lelkek táskás oldal nem így néztél ki. Nem mindegy, mit hoztál magaddal? Vodkát és egy sarbulász, 5 vörös bort és egy doszpiros marlborot, semmit, erős nő vagy. Hozzá magadnak cuccokat XD. Uff, sarbulász az jó. Te mekkora egy pózer vagy. Mész a gecibe? Hát ezt szoptad, nem fog többet visszaérni neked. Legközelebb legyél előkelőbb. Hippi lány. Várj! Azonnal le kell ellenőriznem az energiádat. Mész a picsába a kaucsaiddal. Nincs erre szükség, az én nevelem mindig erős sárga. Wow! Egyszerűen közelebb érzem magam az természethez, ha melletted vagyok. Milyen nem, ha csinálnánk egy rituálét, csak mi ketten laffart. Na most, vagy hihetetlen ezoterikus rizet van, vagy a bugyjában lévő rozsakvarc elcsábított téged. Mindegy igazából, én a helyedben elmennék egy tesztre, ezután azért a hippi lány szerint a cotton gátolja a szabad energiák áramlását. Hell no. Amúgy nagyon jók ezek a shitpost játékok. Nagyon jó amúgy ez a játék. Actually fucking bangeres game.
Hát akkor megnézzük meg egyszer a Gotline-t. Big Titi Got GF. Húha, a fekete elkek táski sorozat, nem így néztél ki. Na mindegy, mit hoztál magaddal? Legyen ez pont a kedvencem, Marlboro és vörösbor. Ami még a kedvenc bandád. 21 Pilots, Panic at the Disco és Fall Out Boys, The Cure, Bauhaus és Joy Division, Lady Gaga. De ez Doja Cat. Man, what the fuck, man? What the fuck are you on about? That's good shit. Akkor egy pózerra nézzük, hát ezt szoktad. Igen. Előkelő! Jó. Jó. Nosika Dating Simulator következik. Hello, fú, mekkora slave vagy. Hoztál valamit, mert nekem anyám literally abelist, és nem adott pénznek semmit for real. Igen, két monstert és egy lafit. Slaking, ez mekkora slave. Még a mostani kedvenc TikTok audiód amúgy. Legyen ez. Bro, same! Hú, este van, mikor kell hazaérned? Bazd meg, már otthon kéne lennem. Jaj, de beütött az a monster! What the fuck, man? Akkor jutott hazafelé, nem akarsz maradni egy kicsit, nem akarsz inkább... That's an underage fucking girl. Nosika szimulátor? Full on nosika? Full on nosika. Toldja! Tesó, 14 éves. Fúj. Egyetértek. De hát Nosika szimulátor van, gyerekek. Hát a Nosika szimulátornak kell lennie. A játék még mindig a leírásban van. Ja, 5 még nem játszottuk ki. Jó, oké. A vörösbor. Nagyon jó. The Cure. Tényleg nekem is. Annyira összeillünk. Annyira jó a sminket, persze, mert végig azután is manipulálták. Én nem dohányzok. Annyira jó a sminket, jaj! Na már, ezt csak úgy mondod el a fart. Nagyon érzem ma magamat veled, majd találkozunk máskor is. Majd ír rám. Hazamész. Másik rend után jön a harmadik, majd a negyedik. Még egymásba szerelemre találtok és boldogan éltek, miután meghaltak. Érted? Margot? Az meg ilyen halál obszesz, haha, de vicces vagyok. Imádom ennek a játéknak a humorát. Még hogyha itt át lenne írva a nevem, meg itt lenne egy valami background, akkor nagyon pik lenne a játék. Így. Jó, akkor megint Nosika Simulator 2. Safkás alter lány. Hello, fú, mekkora slave vagy, igen, stb. Mert akkor, hogyha ez van, akkor... Be fucking for real, valahol akkor el vagy, cancel fogok Twitteren, oké. Fú, mekkora slave vagy. Oké, ja, két monster meg lafit. Slay King. Ez... Bro, same. Hú, este óra van, mikor kezdem. Igen. Legyen ez. Be fucking... Két monstert és egy lafit, igen. De akkor gondolom ezt nem fog tetszeni neki. Oké. Bro, same. Hú, este óra van, mikor kezdem, igen. Akkor jutott hazafelé. Ó, hát sikeresen megrúmolt egy nyuszapkás alter lányt. Öld meg magad! Oké, szerintem ez egy tökéletes befejezése volt ennek a résznek. Hát majd még jövök ilyen játékok, hogy találok. Meg hogyha az avatarom úgy gondolja, hogy működik, miért nem működik az avatarom. Hello! Hát köszönöm szépen, hogy megnéztétek, majd még jövünk ilyen játékkal, és ne felejtsétek el, a játék linkje a leírásban található, szinte úgy, mint az én játékom, szinten így se álljon. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, további szép napot!